tennek a világért, de nem tesznek semmit. Hát nekünk üzenjük, hogy állj le! Mert pénzért nem kaphatsz meg mindent! A világon. A megszámon csak megtér, minden feltett egy napig, és szíve egyre keményebb, a halálod órája megyünk el. Hogy ott értél, bár sok mindent elértél, de valami mindig hiányzott, ha tönkretetted a világon. Köszönjük a szorványos kapcsot. Nagyon örülnék, ha picit közelebb fáradna néhány lépésre mindenki, aki egy picit tetszik ez a zene. Na hát, nagyon nagy örömre szolgál, hogy látom, hogy tényleg ennyien vagytok, és ennyi mosolygós arcot látok, és megértitek azt, amiről beszélünk. Igen, hát pénzért nem kaphatsz meg mindent, de azt tudhatod, hogy az álmaid, ha nagyon akarod, ha őszintén tiszta szívedből, azt elérheted. Úgyhogy higgyél benne, hogy képes vagy rá. Higgyetek benne. Elérheted az álmodat, ugyanúgy, ahogy mi is most elértük azt, hogy itt lehetünk veletek, és látjuk a mosolyogós arcokat, és a világító szíveteket.